...2006 egy nagyon szép évjárat volt, és meséltem nagymamámnak, aki most egyébként 98 éves, hogy itt van ez a szép évjárat, és hogy nincs elég erjesztő tartályom, és hogy el kell adnom a termésem. Ő mondta, hogy ezen tud segíteni 2 feltétellel. Az egyik az, hogy természetesen később megadom a tartozásom, a másik pedig az, hogy amit abban az évben, abban a tartályban készítek bort, onnantól az közös. Persze nagyon büszke arra, amit én csinálok, nagyon büszke, még mai napig eljár egy nyugdíjas klubba, és ott hallja, mesélik nekik, hogy most itt láttak, ott láttak, ezt írtak, azt írtak. És volt olyan karácsony, amikor ezt így honorálva osztogatta az unokáknak a nem tudom én 5000 forintos borítékokat, hozzá meg csak így odajött, és így odasúgta, hogy egy 100-as lehúztam a tartozásból. Hát mondtam neki, hogy ettől soha eszem karácsonyt. Szüleim az egyetemi éveik alatt tanultak meg vitorlázni, nem volt aztán kérdés, hogy a Balatonra telepedjenek. Nagyon szerencsés embernek tartom magam, hogy a szüleimmel együtt építhettük fel az elmúlt 30 évben a szőlőbirtokot, és külön öröm számomra, hogy a harmadik generáció, a gyerekek is úgy gondolják, hogy itt képzelik el a jövőjüket velünk együtt. A Balaton tulajdonképpen a szenvedélyem a borral, szenvedélyem a vitorlázással együtt. A hétköznapokban a dűlőket járva a szőlőből gyönyörű látvány tárul elém, és látom a Balaton 1000 arcát. Aztán hétvégén, amikor hajóra szállunk, akkor pedig a vízről köszönnek vissza a dűlők egészen más perspektívából. Vannak kedvenc helyeim, ahol szívesen vitorlázok el, és szívesen nézem meg a vízről a különböző tanúhegyeket, a 3 szepezdi templomtornyot. A legnagyobb kedvenc csendes nyári estéken, amikor a nap nyugszik, és az ember a barátaival kint a víz közepén egy jó pohár borral ünnepli meg a naplementét. Hogy miért is a legjobb Sopron? A nővérem a borászunk, ő rengeteg helyen dolgozott már borászként, Olaszországban, Chilében, Argentínában, Új-Zélandon és Kaliforniában. Amikor hazajött, azt mondta, hogy itt Sopronban a legjobb, sehol máshol a világban nem szeretne borászkodni. 2014-ben egy nagy kérésem volt a testvérem felé, megkértem, hogy nagyon jobb bort készítsen, hiszen akkor abban az évben született meg az én kislányom, és mindenképpen egy bort szerettem volna neki. Én nagyon büszke voltam erre a borra, sajnos már is fogyott, mivel amikor egy baba ugye születik, akárhogyan is néz ki, make-up nélkül egy gyerek, egy baba mindig szép. Szóval nem akartunk belenyúlni a borba, hiszen tényleg csak a soproni szőlő van a palacban, és így is tökéletes. A történészek kikutatták, hogy a 16. századtól megerősödött az az irány, hogy a termőhelyeknek az értékei elkezdtek különbözni egymástól. A borvidéki területekből 52 megkülönböztetett dűlő volt, de ahol rendszeresen és érdemes volt kockáztatni az aszuképződésért. Ma meggyőződésem, hogy egyre többen térünk vissza az aszukészítésnek az ősi szabályaihoz, az eredeti recepthez, annak érdekében, hogy megmutassuk a világnak azt, hogy az édesnemes bor termelésnek az eredeti hazája Tokaj. A világon nagyon kevés olyan borvidék van, és ezek mind Európában vannak, ahol majdnem mindegy, hogy ki és mindegy, hogy milyen eljárással készül, akkor is a termőhely fogja legnagyobb mértékben rányomni a bélyegét a bor stílusára. Tehát azt kijelenthetjük nyugodtan, hogy Tokajnak a termőhely adta az egyediségét, és adni is fogja mindig.
Mindenki tudja azt, hogy a tökéletes talán soha nem fog elérni, de azt hajszolja. Viszont azt, amit ma már itt mi is, meg itt a magyar borászat készít, azt, hogy egy adott borvidék, egy adott dűlőjének, egy adott fajtáját a legoptimális pillanatban leszületelve, azt egy palaszba zárva és egy pohárba kitöltve, és a fogyasztóknak odaadva, és jó szívvel, és a borásznak a lelkével együtt, talán ez legszebb. És amit te is képviselsz, ahogy a boraidban benne vannak, az, hogy amikor ki van töltve egy balasabor, és abban benne van a lélek, ez talán így. Igen, hát mit is csinálunk tulajdonképpen a borokat a legszebb pillanatukban megpróbáljuk megörökíteni, akár lefotózni, mondhatjuk így is. Csak nálunk egy üveg áll rendelkezésre, egy dugó és a borásznak a elképzelése és tapasztalata ezzel kapcsolatban. És hát nyilván vannak olyan évjáratok, amikor ez a kép ez gyönyörű, vannak olyan évjáratok, amikor ez a kép csak nagyon szép, de igyekszünk a lehető legjobb tudásunk szerint ezt a képet vagy ezt a pillanatot úgy megörökíteni, hogy a fogyasztók is lássák azt, amit esetleg mi láthatunk, akár itt a Szent Tamás tetőn, akár más dűlőkbe. Minden borvidék számára nagyon fontos, hogy a rengeteg nagyszerű fajta között megtalálja azt a fajtát, ami hozzá kötődik, és azon a vidéken, azon a borvidéken tud igazán kiemelkedőt jelenteni. Azt gondolom, hogy Villányban nagyon szerencsések vagyunk, hogy ez relatív gyorsan kialakult történelmi léptékkel legalábbis biztosan, és az egész borvidék egységesen a Villányi Framban, Cabernet Framban, Villányi Framban érzi, látja, és ezzel dolgozik, úgy, mint a borvidék zászlós hajója, értéke és legfontosabb fajtája. Otthonra talált a Cabernet Franc Villányban, és ez nagyon érezhető. Úgyhogy bármerre más felé jár az ember, ugye a fajta az nem jelenik meg sok helyen. Loire-ban például egészen más, sokkal hűvösebb, Bordeauxban pedig sokkal, tehát nem ennyire karakteres. Ha egy szóval vagy egy gondolattal kellene a Frant és Villányt jellemezni, akkor biztos, hogy azt mondanám, hogy a nagy találkozás. Természetközeli ember vagyok, csak a természetes dolgokban hiszek. Itt élek kint a birtokomon egy régi tanyán, több mint 100 éves körtefák között, melyeket 25 éve semmivel nem permeteztünk. Szőlőim egy része bio, termesztés alatt áll, más részében sem használok egyáltalán rovarlőszert, és igyekszek olyan módon gazdálkodni, hogy a növényeim a lehető legjobban érezzék magukat. Hiszek a boldog szőlőben, melynek lényege az, hogy a szőlő lombozatát nem kurtítom, nem csonkázom, nem bújtatom drótok közé, hagyom a növényt természetes módon nőni úgy, ahogy ő akar, ahogy ő szeretne. Ezáltal sokkal jobb a fotoszintézis, sokkal jobb minőségű a szőlő, és sokkal szebb bort lehet belőle készíteni. ...96-ban alapítottuk a vállalkozásunkat, a két fiammal, így igazi klasszikus családi vállalkozásként, és ők már a 9. generáció, sőt, 10. generáció már cseperedik. Igazából elmondhatjuk, hogy folyik az erejünkbe egy kis bor is. A felmenők kizárólag szőlészettel-borászattal foglalkoztak. Hát kezdetekkor még hajdanán én készítettem a bort, én tanítottam a gyerekeket a szakmára szőlészkedni, borászkodni. Hát azóta sok minden változott, most már megosztottuk a munkát magunk között. Andris viszi a céget, ő a frontember, PR menedzser, sok ágos-bogas munka rászakadt. Ferire pedig a termelés, a borászat, a szőlészet, és reméljük, hogy ahogy cseperedik az említett 10. generáció,
majd ők is, még megérem én is azt, hogy bekapcsolódjanak ebbe a munkába. Az lesz az igazi öröm.